Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Data és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Ez a Digit Podcast soron következő adása, amiben mai vendégünk Antal István, alias Joe, a Delta Systems üzletfejlesztési igazgatója. Köszöntelek a stúdióban. Én is köszöntöm a hallgatókat. Az első olyan adás, amikor mi épületenergetikával, épületekkel és minden olyan dologgal foglalkozunk, ami nem feltétlenül első hallásra számítógép. Ez hogy kapcsolódik hozzátok? Hát ez így van, ugyanis mi nem is olyan régen foglalkozunk ezzel a területtel. Nem mondom, hogy kényszerből, de az élet diktálta azt, hogy nem hagyhattuk ki ezt a lehetőséget, hogy az informatikai rendszerintegrációs, klasszikus informatikai rendszerintegrációs tevékenységek mellé az épületenergetikai rendszerintegrációs tevékenységet is felvegyük a portfólióba. Volt egy nagy lehetőségünk is, és így az élet gyakorlatilag kikényszerítette a Deltából, hogy ezt az üzletágat megalapítsuk, azóta is sikeres projekteket vezessünk le, és így egy új portfólió elemet tudunk minden ügyfelünknek ajánlani. Hogy tudnád azt elmondani, hogy mi az, hogy épületenergetika? Hogy kapcsolódik ez például egy egyetemhez? Hát az épületenergetika az már egy eredménye, az energiahatékonysági projektnek az eredménye, ugyanis amikor épületenergetikáról beszél, vagy energiahatékonyságról beszél, akkor klasszikusan arra gondol, hogyha egy épület jól van szigetelve, a nyílászárók modernek, 2-3 rétegű üveggel vannak feltöltve, akkor ez az épület energetikailag egy jó épületnek számít. Egyébként az energetikai besorolás is gyakorlatilag manapság arra épül, hogy milyen fizikai elemek valósulnak meg az épületnek a kialakításakor, építésekor vagy felújításakor. Csak hogy nagyon fontos az, hogy egy régi épületnél, akinél elsősorban előjönnek ezek az energiahatékonysági kérdések, ott az ilyen rekonstrukciós átalakítás az nagyon sok pénzbe kerül, nagyon hosszú ideig tart, és mire véget ér, lehet, hogy nem is biztos, hogy megfelel az energetikai szabványoknak. Pont ez hívta elő a Deltában egy olyan megoldásnak a kifejlesztését, amin EduSave Fantázia néven vezettünk be a portfólióba. Itt nem feltétlenül az épületnek a szerkezeti elemeit, vagy a szigetelését, esetleg az ablakcserét, vagy a fűtési rendszer rekonstrukcióját valósítjuk meg, hanem szenzorizációval, egy központi szoftvernek a telepítésével és a beavatkozókkal próbáljuk meg a már meglévő rendszereket arra bírni automatikusan, hogy ez az épület energetikai hatékonyság megvalósuljon és teljesítse az ügyfélnek az elvárásait. Most, mivel Gödöllőn vagyunk, és ez a felvétel is Gödöllőn zajlik, ugye itt is a Gödöllői Egyetemen is elképesztően nagy rekonstrukciók voltak, és azt szeretném tőled megkérdezni, hogy ha jól tudom, akkor ti a Dunaújvárosi Egyetemhez tartozó épületrekonstrukciót és szenzorizálást csináltátok meg. Ebben, hogy ha pontosak az információim, akkor több mint 2600 szenzort helyeztetek el. Ez olyan mennyiségű szám, hogy el sem tudom képzelni, ez hogy sikerült? Vagy tudnál erről bővebben így mondani pár információt, hogy lehet ezt megfogni? Jól meg kell tervezni. Ez nagyon fontos, hogy egy energetikai megtakarítás, ha most egy egyetemet mondasz, és most egyetemekről van szó, ugye a Gödöllői Egyetemről, vagy a Dunaújvárosi Egyetemről, ott nem feltétlenül épületben gondolkodik az egyetemnek a gazdasági vezetése, hanem a teljes kampusznak az energia hatékonyságát szeretné javítani, és így gyakorlatilag vagy bevezeted ezt az energiahatékonysági rendszert a teljes kampusz területén működő összes épületre, vagy a legkisebb értelmezési egység egy ilyen energiahatékonysági projektnek az épület. Tehát egy teremnek, egy folyosónak, vagy egy szintnek az energiahatékonysága az nem értelmezett, ugyanis az egész épületet kell nézni, ha lehet különmérni.
de ez a rettentő nagy szám, ez a 2605 darab szenzor, ez úgy jön össze, hogy a Dunaújvárosi Egyetemnek, ami egy elég koncentrált egyetem, tehát a kampusz az egy területen található, a Dunaújváros szívében, mind a 11 épületét, ebben benne vannak a kollégiumi épületek is, minden szintjének minden termét, ahol oktatási tevékenység folyik, vagy emberi jelenlét húzamosabb ideig tapasztalható, ott megvalósult ez a szenzorizáció. Így jöttek ki ezek a számok. Minden szóba jöhető ilyen jellegű teret felmértünk, megterveztünk, elláttuk különböző olyan szenzorokkal, aminek van olyan hatékonysági értelme telepíteni, hogy az energiahatékonyságot tudja teljesíteni maga az épület, és így gyakorlatilag egy költségvetést is tudtunk készíteni az egyetem részére, aki 2023-ban az RRF 2.1.2-es Európai Uniós projekt keretében, ami 100%-os intenzitású projekt, megpályázott egy bizonyos összeget, és ebbe bele is fértünk, munkadíjjal, mindennel, tehát az anyaggal és a tervezéssel, kivitelezéssel együtt, és így 1 év, 2 hónap alatt megvalósítottuk a teljes kampuszra vonatkozó szenzorizáció és a beavatkozóknak a telepítését is. Ennek az energiahatékonyságnak 2 szintje van. Energiahatékonysági projektnek a kivitelezésének 2 szintje van. Az egyik, amikor csak adatot gyűjtesz, ezeket elemzed, és valamilyen formában az ügyfélnek a rendelkezésre bocsájtod, ami elő vagy kezd valamit, vagy nem kezd valamit. A második szint a teljesség, amikor pedig beavatkozókat telepítesz, és a szenzorok, érzékelők, vagy bármilyen olyan végberendezés által generált jelek alapján egy központi szoftveren keresztül beavatkozik a rendszer. Automatikusan előre beállított workflow-nak, szkennárióknak, vagy bármilyen előre beállított ilyen jeleneteknek megfelelően szabályoz, beavatkozik, lekapcsol, felkapcsol és előkészít például. És a Dunaújvárosi Egyetemen a 2609 darab szenzorban benne vannak azok a beavatkozók is, amik ezt megvalósítják. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos olyan dolgokat tettél még hozzá, amit meg akartam kérdezni, hiszen ezeknek az üzemeltetése is a következő kérdés lett volna, hogy oké, hogy bejönnek ezek az információk, de ezeket hol és ki elemzi? Tudnád egy picit a beavatkozókat másképp hívni, vagy elmondani, hogy működnek? Hogy kell elképzelni? Hát ez egy elég old school megközelítés, amit most így felvázoltál. Tehát az a helyzet, hogy ugye itt a hallgatóknak próbáljuk meg azt a képet felfesteni, hogy egyébként hogy néz ki. Kicsit mélyebbről kezdeném, okay. Kicsit a folyamat elérre, az energiahatékonyság, és visszatérve arra, hogy oktatási intézményről van szó, és miért érdemes, vagy mi értelme van nem csak adatot gyűjteni, hanem beavatkozni is. Az oktatási intézmények, kifejezetten felsőoktatási intézményeknek van egy olyan sajátossága, hogy nem mindig van oktatás. Tehát vannak szünetek, vannak olyan termek, olyan prezentációs terek, például laborok, olyan előadók, amiben az órarend szerint lehet, hogy egy napon csak 2 darab előadás van. Az összes többi időben nem látogatják, be van zárva, így valószínűleg nem kell fűteni, nem kell hűteni nyáron, illetve, hogy a fény mennyiséget is szabályozva gyakorlatilag a villanykapcsolót vagy bekapcsolod, vagy nem kapcsolod le, így hatalmas megtakarításokat lehet elérni akkor, amikor nem történik semmilyen oktatási tevékenység az adott prezentációs térben. A szabályozás még kiterjedhet arra, hogy kezdjük sorban, tehát a villannyal kezdjük. A villanynak a minden egyes kapcsoló mögé beraktunk egy aktornak nevezett beavatkozót, ami a saját rendszerünkön keresztül, egy saját protokollon keresztül távolról le tudja kapcsolni a villanykapcsolót, fel is tudja kapcsolni a villanykapcsolót, így meg tudjuk azt oldani, hogy például pénteken délután 4 órakor egy darab gombnyomással a teljes kampusz területén az összes ilyen aktort aktiválva lekapcsoljuk az összes villanyt, hogy mivel hogy az oktatási törzsidő az pénteken 4 órakor lejár, akkor lekapcsolhatjuk a villanyt, így egy hatalmas megtakarítást lehet elérni. Ugyanakkor minden egyes kapcsolót elláttunk egy kézi
manuális bekapcsolási lehetőséggel, mert óhatatlan az, hogy vizsgai időszakban egyéb előadásokkor, vagy egy-két olyan oktatónál, aki elég szabadon kezeli ezt az oktatási törzsidőt, ő még igényli azt, hogy ez a villany fel legyen kapcsolva. A lekapcsolás után, tehát egy kampusz szintű parancsot kiadva a lekapcsolás után, ő kézzel bármikor fel tudja ezt kapcsolni. A fűtéssel kapcsolatban szintén ugyanez a helyzet, amikor például nincs törzsidő, vagy tavaszi, őszi, nyári szünet van, akkor nem feltétlenül kell az egész kampuszon minden egyes hőközpontnak működnie, és nem feltétlenül kell melegen tartani a radiátort, elég egy temperáló fűtést beállítani, akár egy-két napig üres előadó termet is van értelme nem fűteni. Nem hűtik, nem hűl le annyira, igen. Nem fog lehűlni, illetve hogyha az órarend szerint, ami szintén integrált a rendszerünkben, az órarend szerint látványosan szerda 10 órakor kezdődik az első előadás, akkor és szintén a tapasztalati értékek alapján, mert ugye ez a teremnek a geometriájából, esetleg kiépítéséből adódóan a felfűtési, a normális hőmérsékletre történő felfűtési idejét, azt azért nehéz kiszámolni, inkább le kell mérni. Tehát amikor ez abban az időszakban, amikor még nem adtuk át a rendszert, akkor minden egyes teremnek lemértük ezt a felfűtési idejét, amit ugye eltároltunk, és ki lehet számolni azt, hogy mikor kell elkezdeni felfűteni az adott prezentációs teret ahhoz, hogy megfelelő hőmérsékletű legyen a magának az oktatás indításakor. És akkor itt adja magát a kérdés, hogy ezt azért egyébként, nem tudom, a polgári világban ezt okos épületnek is hívhatják. Tehát, hogy kapcsolódik ez az okosításba? Hát ez attól lesz okos, hogy ezt mind vagy automatikusan, tehát emberi beavatkozás nélkül, vagy emberi beavatkozással, de távolról valósítjuk meg. Tehát nem kell senkinek oda mennie, nem kell a portás bácsinak, ha 10-kor kezdődik az oktatás, akkor reggel 7 órakor oda menni, és a radiátor szelepeket megnyitva az oktatási teret felfűteni, hanem a távirányítású radiátor szelepekkel, annak bizonyos mértékű megnyitásával a megfelelő hőmérsékletre automatikusan fel lehet fűteni egy előadó termet. Így óriási energiamegtakarításokat lehet elérni. Ugye beszéltünk az elején, kérdezted, hogy milyen megtakarítási elvárások voltak. A Dunaújvárosi Egyetem egy 25-30%-os energiamegtakarítási célértéket határozott meg, amikor ezt a projektet elindította. Most már gyakorlatilag átadtuk a rendszert olyan fél éve, 3-4 éve, és már az előző fűtési szezonban a 2021-es fűtési számlákat fizették, tehát jóval nagyobb megtakarítást értek el. Ez kimutathatóan. Abszolút kimutatható. Nagyon, nagyon fontos az, hogy amikor nekiáll az ember egy ilyen energiahatékonysági projektnek, akkor az úgynevezett baseline-okat, az alapértékeket valamilyen szinten fel kell venni. Ezt mi megtettük, és ahhoz képest tudtuk ezt a megtakarítást forintosítani és kimutatni is. Nagyon sokan elfelejtik azt, hogy ugye magát a mérési pontokat, ahogy baseline-nak hívod, ezeket megcsinálják. Mennyire volt egyszerű, vagy könnyű felvenni, vagy nehéz felvenni ezeket a mérési pontokat? Mert sokan nem is rendelkeznek vele, tehát azért próbálom meg. Így van. Tehát itt volt lehetőségünk arra, hogy a projekt indulása előtt adatokat gyűjtsünk, saját eszközökkel, és így ott meghúzzuk ezeket a baseline-okat, és amikor a teljes kiépítettséget elértük, akkor még egy ilyen 3-4 hónapos üzemeltetési szakaszt is még a projekt keretein belül levezényeltük, amikor ekkor történt meg egyébként az üzemeltetőknek a megtanítása a rendszerre. Erre majd később térjünk ki, hogy ez egy mennyire fontos dolog az, hogy az eddig, gépészeti tudással rendelkező üzemeltetőket, akinek az üzemeltetési tudás az megállt a villany körtének a kicserélésénél, meg a radiátorszelepnek a berosdástott radiátorszelepnek a kicserélésénél, mostantól egy tablettel meg tudja határozni azt, hogy mennyi legyen a hőmérséklet, illetve fel tudja mérni az, hogy hol lehet a hiba, ha valahol nem megy a fűtés. Tehát le tudja szakaszolni például azt a fűtési rendszernek azokat a részeit, ami az adott
prezentációs térnek a felfűtéséért felelős. Én azért tartom fontosnak, hogy elkezdtél erről is beszélni, mert korábban az volt a kérdésem, hogy hova futnak be az adatok, hogyan és ki üzemelteti, de a személyes kérdésem az mindig az szokott lenni, hogy oké, de hogy ez van egy szervezet, és hogy a szervezet milyen gyorsan, egyszerűen, nehezen, hogy állt át erre a gondolkodásra. Szintén a Dunaújvárosi Egyetemen, ahol mondottam, nem régóta van kapcsolatunk, a 2020-as évek eleje óta van kapcsolatunk, amikor a Dunaújvárosi Egyetem átkerült az üzemeltetése, alapítványi üzemeltetésbe, akkor a kuratórium letette a védjegyét az innováció mellett, és az összes informatikai elemet, ami központi elem, itt gondolok a hálózatra, vagy a szerver infrastruktúrára, de még a végpontokon lévő PC-k, notebookok cseréjére is, ezeket a központosított közbeszerzés keretében megújította. Itt komoly milliárd forintokat költöttek el az IT infrastruktúra fejlesztésére, így amikor mi megérkeztünk ezekkel az energiahatékonysági projektekkel, akkor már egy olyan szerverinfrastruktúra fogadott minket, egy olyan kiépített wifi-s és vezetékes hálózat, ami nagyban megkönnyítette a tervezést, és nagyban megkönnyítette az adatoknak az adatok útját magához a szerverekhez. Plusz szabad szerver és tárolókapacitás volt a DUE-n annak az épületenergiai szoftvernek a futtatására és az adatoknak a tárolására, ami az egészet működteti. Tehát lokálisan fut a szoftver, webes hozzáféréssel, mobiltelefonról, de gyakorlatilag egy tabletről is vezérelhető a teljes kampusz, lebontva az utolsó teremig, ahol ezek a rendszerek működnek, ahol szenzorok vannak telepítve és beavatkozók is vannak a térképen. Gyakorlatilag, akinek van jogosultsága, az bárból bármit meg tud csinálni. 2 kedvenc kérdésem van, a szervezet fejlesztési részére még nem tértél ki. A második az lesz, hogy kiberbiztonság. De hogy most a szervezetfejlesztés beérkezik valahova, ott úgy kell elképzelni, hogy van egy terem, ott ülnek az emberek, és akkor onnan látnak mindent? Nem. Mint mondottam, ez gyakorlatilag weben keresztül Tehát bárki, bármilyen eszközön. Nem bárki, akinek jogosultsága van, és ugye egy 11 darab üzemeltetőről beszélünk, ez az üzemeltető, klasszikus üzemeltető sztaffja a DUE-nak, üzemeltetési vezetővel, annak helyettesével, vannak villanyszerelők, vannak gépészeti munkatársak, nekik van hozzáférésük, bizonyos többszintű hozzáférést terveztünk. Nyilván az üzemeltetési vezető és annak helyettese rendelkezik a full access-szel, tehát a teljes hozzáféréssel, és van egy diszpécserük is, ugyanis egy olyan proaktív hibajelentő rendszer is tartozik ehhez a szoftverhez, ami automatikusan jelzi, hogy valamelyik határérték, úgynevezett threshold közelébe ér valamilyen beállított érték, vagy azt meghaladja, így ő célzottan a helyi ticketing rendszerbe ki tudja adni az utasítást az adott villanyszerelőnek, vagy az adott fűtésszerelőnek, hogy valami probléma van az adott helyiségben az adott jellegű problémával. Így gyakorlatilag a belső munkaszervezést azt egy kicsit átalakítottuk közösen az üzemeltetéssel, és ilyen ticketing alapú elektronikus üzenetküldési lehetőséggel kombinált bejelentő rendszert is installáltunk nekik. Wow. Ez nagyon azért gondolom, hogy ez egy elképesztően nagy munka, amellett, hogy ez robosztus, hiszen olyan rendszerekhez is kell integrálódni, amik eddig is önállóan futottak valahogy a rendszerben. Igaz? Itt egy kicsit bonyolultabb volt a helyzet, mert ennek az üzemeltető csapatnak semmiféle nyilvántartása nem volt. Wow. Itt eléggé autodidakta módon és, hogy mondjam, folyosói barátságokból, megbízatásokból kézzel voltak a megbízások. Itt náluk egy kicsit változás érkezett ezzel a követhető, logolható, számon kérhető, még azt is megkockáztatom, hogy SLA mérésre alkalmas rendszernek a bevezetése után nem is ment simán, de most már hozzászoktak a kollégák, és inkább kérdeznek, és ők is most már nagy biztonsággal kezelik, ugyanis magát a
tikettet is le kell zárnia, tehát neki is tudnia kell kezelni a rendszert. Az más kérdés, hogy a tiketteknek a szétosztása, meg annak a kvalifikációja az egy olyan edukált vezető kezében van, aki fel tudja mérni ennek a súlyosságát, az érintettségét, és ki tudja válaszolni ezt a szakembert, aki képes elhárítani ezt a hibát. Tehát magának a digitális részét azt egy szűkebb csoport kezeli, és ők tudják szűrni, illetve szétosztani ezeket a jegyeket. Ezek mind olyan dolgok, amik önmagában egy szervezet életében is meghatározóak, mert hogy át kell hozzá alakulni, digitális gondolkodást kell fölvenni. Hogyan tudjátok a Deltában a hagyományos, klasszikus területeket összekapcsolni ezzel az épület energetikai rész, okos működés, okos iroda és az összes innováció hatására keletkező igény dömping mellett? Tehát ilyen, mint a okos dobozaitok is vannak? Vannak, Edboxnak hívjuk, de a kérdés első felére válaszolva, itt valahol az üzemeltető oldalán, vagy a megbízó oldalán az élet azért kikényszeríti azt, hogy a kantáros technikusok, szakemberek, azok használjanak olyan innovatív rendszereket, mint egy ticketing rendszer, vagy az épületenergetikai értesítőrendszer. Tehát ebben nagy segítségünk a felpörgött mai világ, ami internet alapú, illetve digitális alapú inkább, tehát ez is segítség. Ugyanakkor nekünk is edukálni kell, anyagokat készítünk, helyszínen próbálunk meg edukálni, illetve az átadás után is fenntartottunk majdnem 3 hónapos teljes telefonos ügyeletet, amikor bárki felhívhatott minket, és bárki tudott kérdezni. Fizikailag nem tudtunk segíteni, tehát nem rohangáltunk le Dunaújvárosba meghúzni egy csavart, vagy kicserélni bármit is, ha bár nem volt erre szükség, de az sokat számított, hogy magában a szoftvernek a hibajelzései, vagy a szoftvernek a finom hangolását, azt még közösen el tudtuk végezni az ügyféllel. És a várható fejlesztési tervek között mik vannak, vagy mit lehet látni, hogy ezt tovább fogják vinni, vagy van olyan új gondolat, ami már előkezd jönni, de már lehet róla beszélni? Így van. Nagyon fontos az, hogy a két ilyen szál is van. Az egyik ötletként, és szintén meg az élet által kikényszerített ötletként meg is valósult azóta, és van egy olyan koncepciónk, amit mi szerettünk volna megcsinálni, de még nem jutottunk a megvalósítási szakaszban, tervezési szakaszban van. Kezdjük előbb ezzel, jó? A kampuszon meg minden ilyen oktatási, nagy kiterjedésű oktatással foglalkozó intézménynél, ahol több épület van, több emelet van, ott több mosdó van, kézmosási lehetőség, illetve olyan helyek, ahol használati melegvíznek a napi szintű jelenléte az elvárt. Ugye ezt a szakma úgy hívja, hogy kézmeleg vizet kell biztosítani. Ez még sokszor szállodákban sem tud megvalósulni. Igen, meg irodaházakban sem, mert nagyon nehéz. A klasszikus az, hogy egy hőközponton keresztül teljesen, ami a hőközponttól mondjuk egy több kilométerre is lévő csővezetéknek a kilométerét mondom, tehát nem légvonalban, hanem a csővezeték, hogy megy a kampuszon épületek között alatt a falban, levegőben bárhol. Így veszteséghő is van, és úgy össze is jött a több kilométer, lehet, hogy légvonalban ez csak 100 méter, de a sajátosságok miatt lehet, hogy ez több kilométer. Gyakorlatilag a felhasználónak elvárása az, hogy amikor megnyitja a csapot, és meleg víz folyjon ott ki, akkor ez megvalósuljon. Na most ezt úgy oldják meg mindenhol, ahol ilyen központi rendszerrel állítják elő a melegvizet, hogy a hőközpontból a mosdóig konkrétan folyamatosan cirkuláltatják a melegvizet. Na most ezt mindenki tudja, hogy ha egy több kilométeres csőben, ami sok esetben nem is ez a modern 5 rétegű szigetelt cső, hanem a régi klasszikus vascső vagy ólomcső, csőben mekkora hőveszteség keletkezik, ekkora távolságon, milyen hatalmas energiát emészt föl az, hogy valaki egyszer kezet mosson egy mosdóban, vagy egy zuhanyzót megnyisson, és ott meleg víz érkezzen. Ugyanez nem megengedhető, hogy addig folyatja a vizet, amíg odaér a meleg víz, mert akkor meg a vízfogyasztás fog úgy megugrani, hogy ez jelentősen látványos lesz a pénzügyekben. Pontosan. Valahol visszaüt az, hogyha ez nem valósul meg, és itt megint csak az oktatás sajátosságára szeretném felhívni a figyelmet. Van olyan mosdó,
az épületben, amit lehet, hogy egy héten egyszer használnak, mert az épületben vagy szinten nincsen óra, vagy olyan óra, amit látogatnak hallgatók, de itt megint behoznám a szüneteket, olyan szüneteket, nemzeti ünnepeket, amik 4 napos szünetek, amikor nincs szükség arra, hogy cirkuláljon a melegvíz, aminek ugye csak ez egyik komponense a fogyasztásnak, a melegvíznek az előállítására felhasznált energia, ami vagy gáz, vagy áram, a másik pedig a szivattyúknak a teljesítménye, tehát a szivattyúk folyamatos üzemeltetése, ami oda szivattyúzza ezt a melegvizet. Ha csak azt vesszük, hogy egy normál oktatásból 10 hónapos oktatási idő van, a vizsgai időszakokat nem is számolva, tehát az még kevesebb, akkor itt legalább 30%-ában az időnek egy tanévben nem szükséges az, hogy a mosdónál előálljon ez a melegvíz, gyakorlatilag le lehetne kapcsolni, illetve a cirkulálást beállítva, tehát pontosan amikor elindul az év, a hónap, a hét, akkor jó előre 2-3 órával előtte éppen elég felmelegíteni azt a csövet, gyakorlatilag 30%-kal megint csak csökkenthető ez a energiafelhasználás. Ezt a használati melegvíz energiatakarékossági projektnek neveztük el. Egy érdekes dologba belebotlottunk, nagyon fontos biológiai okokat is kell ilyenkor figyelembe venni. Ha túl sokáig van egy csőben, egy elavult csőben egy víz, pangóvíz, úgynevezett pangóvíz effektus előfordulhat, ami elég komoly fertőzéseket tud okozni az adott végponton, tehát adott vízvételezési végponton, de erre is alkalmaztunk egy olyan már alkalmazott módszert, hogy a csővezeték utolsó fél méterébe egy olyan üvegcsövet kell betenni, amit UV-fénnyel megvilágítva az összes baktériumot ki tudja ölni, és ha már tudjuk vezérelni, hogy mikor menjen a melegvíz, tudjuk vezérelni azt is, hogy ezt az UV-fény mikor kapcsolja föl. Tehát gyakorlatilag kiküszöbölhető minden olyan felmerült probléma, ami esetlegesen meggátolna ezt az újabb energiahatékonysági projektet. Egyelőre terveket tettünk le, költségvetést adtunk az egyetem vezetése részére, várnak még támogatási lehetőséget, hogy ezt megvalósítsák, de azt mondták, hogy nagyon tetszik nekik. Itt is legalább 30%-os megtakarítást mondtunk az energia oldalról. A víz oldalról meg még többet lehet, de azt nem tudtuk megbecsülni, hogy azt nem tudjuk megmondani, hogy hányszor nyitják meg azt a csapot sajnos. De mivel, hogy ugye ez a projekt tartalmazná a víz felhasználási méréseket is, akár, tehát az már tényleg nem egy komoly költség az, hogy ugyanerre a csőre egy átfolyásmérő szenzort is tegyünk, ha már úgyis oda csövezünk oda vezetékezünk egy kapcsolót, pontosabban egy olyan nyomatékkapcsolót, vagy egy olyan szelepkapcsolót, amihez amúgy is kell vezérelni. Egyébként is olyan vezérlőt használunk, ami busz típusú, tehát nem csillagpontosat, hanem buszra kötjük rá sorban, több mint 20 darab szenzort vagy beavatkozót lehet egy buszra rákapcsolni. Így gyakorlatilag csak a szenzornak az árát kell belekalkulálni, a vezetékezés azt nem kell külön kifizetni az ügyfélnek, így nagyon-nagyon komoly megtakarításokat lehet elérni. Minél nagyobb, minél kiterjedtebb maga az intézmény, és minél messzebb vannak ezek a végpontok az adott hőközponttól, annál nagyobb megtakarítást lehet elérni itt. Nagyon fontos kérdést szeretnék feltenni. Ugye a Delta rendszerintegrátor is. Ebben én most a cybersecurity oldaláról szeretném megkérdezni, hogy ez mennyire volt úgy komplex projekt, hogy az IT, mivel minden szenzor, minden vezérlés, és a hallgatóknak ez az OT rendszer, tehát hogy gyakorlatilag ez lett a gerinc hálózata, ahol a buszoknak hívott, de hogy ténylegesen a vezérlő központig tartó rész. Ennél, ha egyszerű kérdést szeretnék cybersecurity-ről föltenni, akkor wifi vagy drót. Ha bonyolultabb kérdést szeretnék feltenni, akkor hogyan tudjátok szeparálni a belső hálózatot az üzemeltetési környezettől versus az internetes hozzáférésektől?
Az első válaszom a Wi-Fi vagy drótra, az nem feltétlenül kibersecurity kérdés, hanem az épületgépészek még mindig csak azokat a megoldásokat támogatják teljes körűen, és 100%-osan bíznak benne, amik vezetéken történő vezérléseket vagy szenzorizációs méréseket tartalmaznak. Tehát gyakorlatilag a vezetékezés az most jelen pillanatban az elfogadott és megbízható megoldása egy ilyen épületen hatékonysági projektnek. A kibersecurity-s kérdésedre pedig az a válasz, hogy egy kicsit trükkösebben csináljuk ezt a történetet, ugyanis ez a buszrendszer, ez egy KNX rendszerű, ez egy KNX protokollon működő szenzorokat és beavatkozási logikát feltételező központi szoftverrel irányított épületenergetikai rendszer. Ez az adatkoncentrátorig, ugye említettem azt, hogy egy buszon 20 távolságtól függően 30 darab eszközt lehet felfűzni. Amikor ez az adatkoncentrátorba érkező adatok megérkeznek a vezetékeken, az adatkoncentrátorban, amit egyébként a szinti rendezőkbe szoktunk berakni, innen kapja a tápellátást is az összes szenzor. Ebben van egy protokollfordító, és ez a protokollfordító, ez TCP/IP protokollra fordítja az összes adatot. Ez a TCP/IP protokoll az Ethernet hálózatba kerül be, tehát nincsen leszeparálva a kettő, tehát nem építettünk ki külön hálózatot erre, hanem csak az első lehetséges Ethernet portig visszük el az adatot, azt ott egy protokollkonverterrel átalakítjuk, és utána a TCP/IP protokollon bekerül a normál kibersecurity által már védett hálózatba, és ott pedig betalál a szervernek azon a portján, ahol megint átalakul a protokoll a szenzorok által gyűjtött adatokká, ahol pedig feldolgozza a szerver. Visszafelé pedig ugyanez az út van, csak a szerver adja ki az utasítást a beavatkozónak, hogy kapcsolja le, állítsa lejjebb, vagy szüntesse meg a hibát. Ezt azért kérdeztem, mert számomra azért volt fontos, maga a kérdés is azért volt fontos, mert voltam a zágrábi Property Investment fórumon, ahol ugye ezek az épület beruházási költségek, és ezeknek a megtérülései egyrészt nem tartalmazták a kibersecurity kérdéseket, másrészt az okos eszközökhöz tartozó egyébként integrációk, ahol elmondod, hogy hát bemegy a tűzfalba, de hát a tűzfalnak is van egy költsége, meg azt be kell tudni ebből a szempontból tervezni a költségvetésekben. Ugye a Deltának a rendszeri integrátori mi voltában, kérlek erősítsd meg, hogy mi az, amiben nagyon jól együtt tudtatok működni a Deltán belül szinte mindenkivel, vagy melyik voltak azok a jellemző területek, akikkel együtt tudtatok működni ebben a projektben. Említettem, hogy kifejezetten a DUI-nál ezt a vezetékes vagy vezetéknélküli hálózatot, ezt mi szállítottuk és mi is építettük ki. Így a teljes kábelezési rajz az rendelkezésre állt, a dokumentációs nem is volt régi. Azóta az eltelt időben nem épültek új épületek, minimális átalakítások voltak. Tehát ezt abszolút tudtuk, ezeket a bizonyos Ethernet belépési pontokat tudtuk, hogy fizikailag hol vannak. Így a KNX hálózatot csak odáig kellett tervezni, tehát nem volt tehát együtt tudtunk működni azokkal a technikusokkal, tervezőmérnökökkel, akik a helyszínen megrajzolták az alaprajzokra az adott szenzor vagy beavatkozótól az adott koncentrátorig történő kábelezéshez szükséges nyomvonalat. Így lerövidült a tervezés majdnem a felére. Itt léptünk be, hogy a másik részen pedig a szinti rendezőbe található szabad Ethernet portokról is volt abszolút információnk, hogy oda befér még esetleg 2, 3, 4 adatkoncentrátor. Ugye itt megint csak az oktatási intézmények sajátosságából adódóan egy folyosón több olyan előadó van, ahova telepítettünk ugye jelenlétszenzort, hőmérsékletérzékelő szenzort, több radiátor is lehet, ugye az oktatási intézményeknek az is egy sajátossága, hogy tele van ablakkal, és mindenhol az ablakok alatt radiátorok vannak. Ugye ez egy olyan kialakítás, ami évtizedek óta így van minden oktatási intézményt, nem csak felsőoktatási, közép- és alapellátásban történő oktatásról is beszélek. Így ahány radiátor, annyi adatpontot kell elképzelni. Tehát gyakorlatilag egy hosszú folyosón található 8-10
teremnél az említett szenzorokból, meg beavatkozókból összejött akár 3-4 darab ilyen adatkoncentrátornak is az elhelyezése, aminek nem volt mindegy, hogy fizikailag hol van, és hogy milyen távolságon kell az adatot hordoznia, addig, amíg egy szabad Ethernet portot el nem ér. Én azért tartom fontosnak, hogy gyakorló oktató, bemegyünk egy terembe, és általában ezek a számítások egészen addig megállják a helyüket, ameddig nincsen benne ember. És amikor így bemegyünk, akkor az általunk leadott fűtő kilowatt számok hirtelen megnőnek, amikor 200 ember van egy előadóban, és hogy így folyamatosan nyitni és zárni kell az ablakokat, mert egyszerűen maguk a radiátorok szabályozhatatlanok. Ezt megoldja? Mi ennek nagyon örülünk egyébként. Tehát minél nagyobb a terem, annál több emberi test fér be, és annál nagyobb hőt tudnak ők elnyelni is, ez nagyon érdekes, annál nagyobb hőt tudnak termelni is. Ez az adatokból szignifikánsan abszolút kiolvasható, hogy egy teltházas nagy előadónál kevesebb fűtési költség kell. Ez nagyon fontos, és kevesebb ideig kell cirkuláltatni ott is a fűtést, fűtőtestekben a melegvizet. Így gyakorlatilag hogy mondjam, egy kicsit hatékonyabb a fűtés, minél többen vannak benn. És ez nagyon érdekes kérdés, erre volt nekünk felvetésünk, és fordított helyzetben is. Vannak olyan kurzusok, vannak olyan karoknak olyan előadói és előadásai, amiket nem annyira látogatnak a hallgatók, és ez historikusan kialakultan az oktatónak hogy mondjam, hogy ne sértsek meg senkit, a presztízsét, vagy az egyetemen eltöltött idejét figyelembe vévő, nagyobb méretű előadóba szerveződve, gyakorlatilag teljesen hatékonytalanítja el ezt az energia megtakarítási szándékot, ugyanis 100-200 fős előadóba 10 darab gyereket beültetni, és ezért felfűteni ezt az előadót, ez teljesen a pazarlásnak a ne továbbja. Egy másik projektünknek egy másik épületben egy lidar alapú látogató számlálónak a felszerelése. 12 darab ilyet vásárolt a Dunaújvárosi Egyetem, de sajnos ez egy költségesebb dolog, és így nem a termekre, hanem a termekhez vezető folyosókra tettük föl ezeket a számlálókat. Így meg tudjuk mondani, hogy az adott folyosóra mennyi hallgató megy be, és mennyi jön ki. De az adott teremre nem tudjuk megmondani ezt, még finomítani kell ezt a dolgot, de ez azért jó, mert nem personalizált, tehát nem kell senkinek, nincsen arcfelismerő benne, egyedül leköveti az embernek a váll és a fejformáját, és így tudja megkülönböztetni, hogy az egy darab ember ment be, és illetve a haladási irányát a szenzorhoz képest, és így tudja meghatározni azt, hogy mennyi ment be, mennyi jött ki. Tehát a folyosónak a terheltségét tudja gyakorlatilag adatokkal alátámasztani. Így, ha azon a folyosón, és már pedig ilyen folyosókat tettünk, azon a folyosón oktatótermek vannak, akkor az összes oktatóteremnek a terheltségét tudja figyelembe venni. De mondom, inkább az a problémás, hogy ez egy következő lépés. Ugye most csak arról beszéltünk, hogy energiahatékonyság, de ha Isten igazából össze akarjuk kötni, ez nagyon szorosan összefügg az oktatás technikával is, meg a tanulmányi osztállyal, meg a hallgatóknak a részvételével. Isten igazából ezt kéne, de ez már, hogy mondjam, ez nem műszaki kérdés. Okostárhelyetek nincs, ahova le lehet tenni az embernek a dolgait? Mert az szokott még lenni, ami hiányzik üzemeltetésben és energetikában. Nem teljesen így, de az okostárhelyet, amit az előbb beszéltünk is, egy megvalósult projektben tudtuk megvalósítani. Gyakorlatilag ezt is az élet diktálta, ugye 2024 év vége felé, amikor a törvény született Magyarországon az internettel rendelkező eszközöknek az oktatási időben történő használatának tiltásáról, akkor megfogalmazódott egy olyan igény egyes tanulmányi intézményekben, nem mindegyikben, mert mai napig van, ahol egy dobozba bedobálják a gyerekek a tabletet, a telefont, és akkor azt óra végén pedig kiadják nekik a tanárok, vagy éppen a portás, attól függ, hogy milyen az iskolának a szervezése, hogy ezt egy szabályozott, kultúrált, rendszerezett szekrényben, eduboxba tárolják. Ezt is megvalósítottuk a Dunaújvárosi Egyetemen, ez lett a
a fantázia neve is, hogy EduBox. Gyakorlatilag az alapötlet arról szólt, hogy valahogy azonosítsa magát, az autentikációra fektettük a legnagyobb hangsúlyt, mint rendszerintegrátor. Ugye sem szekrényt nem gyártunk, sem pedig edukációs tevékenységet jelen pillanatban még nem folytatunk. Ezért a rendszerintegrációs vénánkat felhasználva az autentikációra tettük a hangsúlyt, és itt megjelent a diákigazolványos azonosítási lehetőség. A diákigazolvány egy olyan chipkártya, proximity chipkártya, aminek gyakorlatilag olvasható a gyári száma, egyedi, és azonosítja a tulajdonosát. Egy olyan olvasóval láttuk el ezt a boxot, amivel a diák odalép a szekrényhez, és egy olvasón hozzáérinti a kártyáját, és kinyit neki egy darab fiókot, teljesen random módon, az ő szempontjából random módon, a szoftver az első szabad fiókot nyitja ki egyébként, ami beteti. Egy olyan kialakítást csináltunk, amiben egy 10 colos tablet belefér, meg egy normál telefon is belefér, töltésre nem alkalmas, tehát csak tárolásra vonatkozik ez a lehetőség, és az óra elején ő oda megy, hozzáérinti, kinyílik neki, berakja, és amikor végez az órával, odalép hozzá, és nem kell megjegyezni, hogy melyik szekrény a számát, ha bár el van nevezve a száma. Csomagküldő boxok, nem? Gyakorlatilag hogy beütöd a kódot, és akkor kinyitja. Igen, kb. De ez kód nélkül, csak a diák igazolványával és ilyen tudja ezt banki megcsinálni. biztonság, hogy csak akkor nyitja, amikor vége van az órának, nem? Ezt most csak visznek szántam. Egy teljes körű távmenedzsment szoftvert is adtunk hozzá, és azért, mert egy másik aspektusát is megvilágítottuk a Dunaújvárosi Egyetemnek, ennek a boxnak a felhasználási lehetőségére, mégpedig a tanulmányi osztálynak én úgy hívom, hogy üzenetküldési lehetőségét, amikor is a tanulmányi osztályon le van tárolva minden egyes diáknak ez a diákigazolvány száma, ugye ez egy félig publikus történet, de a tanulmányait folytatott diáknak a tanulmányi intézményben ez hozzáférhető, és így a tanulmányi osztálynak lehetősége van a szintén letárolt értesítési lehetőségek, gondolok itt e-mail cím, akár mobiltelefon, SMS-ben vagy e-mail címben üzenetet küldeni a diáknak. Milyen üzenetet küldhet? Van egy olyan igazolás, amit elkészítettek számára, ők kérnek be valamiféle dokumentumot tőle, beiratkozáskor, de évközben is előfordult bármilyen, tehát egy kommunikációt tud megvalósítani a tanulmányi osztály az EduBoxon keresztül a hallgatók irányába. Miért fontos ez? Azért fontos ez, mert a tanulmányi osztály ugye adott időben van nyitva, sok esetben sok sorállás alakul ki, sok esetben nem mindig vannak ott, és sok esetben a diák nem ír oda a normál tanidőben, ami egyébként fedi ezt a nyitvatartási időt a tanulmányi osztálynak. Így viszont a tanulmányi osztály olyan értesítést küld az adott értesítési csatornán a hallgatónak, hogy ezt a dokumentumot elhelyeztem a 3. emeleti boxba, részedre, és itt meg is áll az értesítés, mert a távmenedzsment szoftverben beírja a kódját a diákigazolványon, tehát nem írja le, hogy melyik boxba teszi le, hanem csak azt, hogy a lokációt, hogy hol van ez a 3. box. emeleten, ott és a kódja, ott, és ha ő berakja a diákigazolványát hozzáérinti, akkor kinyílik a 47-es box, mert oda tette be neki. Fordítva, a diák akar kommunikálni a tanulmányi osztállyal, akkor ugyanúgy meg tudja csinálni, őnek is van egy felülete, szintén hozzáférés korlátozott az egész, van hallgatói, van adminisztrátor és van tanulmányi osztályi hozzáférési lehetőség. Ő fel tud adni a tanulmányi osztálynak, tanulmányi osztály nyitvatartási időn kívül is egy dokumentumot aláírva vissza, egy kérvényt, amit ő szeretne aláíratni, vagy szeretne megkapni a tanulmányi osztálytól, és ír közben egy e-mailt, hogy elhelyezte ezt a dokumentumot. Ő már beírja, hogy melyikbe írta, de a rendszer tudja kitudni, és a tanulmányi osztály felhasználva azt az azonosítót, aminál a rész megvan, ő ki tudja nyitni ezt a fiókot, és meg tudja. 2 kérdésem maradt a vége előtt. Az egyik, az egy személyes kérdés, mert hogy Személyi László minden műsorban elhelyez egy személyes szál nevezetű kérdést, ami arról szól, hogy egyáltalán nem a műsorhoz kapcsolódik. De én most úgy próbálom neked föltenni ezt a kérdést, hogy és Dunaújvárosban milyen volt a tapasztalat a leutazással kapcsolatban? Dunaújváros ugye az 6-os út mellett az M6-oson megközelíthető. Az M6-osnak a
a terheltsége szerintem a legkisebb most Magyarországon, tehát így gyorsan tudtunk jönni-menni. A deltás mérnökök is mi elég közel vagyunk az M3-as, M0-ás csomóponthoz, így gyorsan fel tudtunk az M0-áson pattanni az autópályára, és 1 órán belül lent tudtunk lenni. Ez a tervezési fázisban is sokat jelentett, de későbbiekben is, amikor fontos volt, és a rendszeres megbeszélés, amit hetente többször is megtartottunk a helyszínen, így megkönnyítette az életünket, hogy így ment. A Dunaújvároson belül pedig az egyetem ugye bent van a Dunaújváros teljesen közepén, de nem egy óriás forgalommal rendelkező város, így gyorsan oda lehetett érni ezekre a meetingekre. Köszi. Az utolsó kérdésem az pedig igazából egy olyan kérdés, ezt a jellegű projektet, ezt nagyon nehéz elképzelni, hogy nem alvállalkozókkal csináljátok, de hogy lehet hozzátok partnerséget találni, vagy mind megvan a deltában, vagy tehát, hogy így mindenre fel vagytok készülve? Hogy lehet ezt elképzelni? Nem, a deltán belül, amikor új üzletágat indítunk, itt is ez volt, ott egy üzleti tervet kell készíteni, mindenféleképpen, hogy a tulajdonos menedzsment, ugye NRT vagyunk tőzsdén bejegyzett cégről van szó, tehát a vakvilágban nem lehet csinálni semmit, akármilyen kicsi is, vagy akármilyen társadalmi vagy szociális hatása van. Így elvárt, hogy egy olyan tervet tegyünk le a menedzsment elé, ami rentábilis, ami időben köthető mérföldkövekhez. Így itt is, ez is így történt, és AB változatot szoktunk, mert mai napig csinálunk ilyen üzletágakat. Ahogy az élet diktálja, ugye most a mesterséges intelligencia a legfontosabb és legjobban forog az IT piacon. Most készülünk éppen ilyen üzletágat is részt alapítani. Így AB verzió van egy saját staffal, és egy tisztán alvállalkozói staffal felálló üzletágat terveztünk meg, és ahogy az élet szokta, a C-verzió jött be, tehát gyakorlatilag a tervezést, a szoftvertervezést, magát a vezetékezésnek a tervezése, a szenzorok kiválasztását a saját kollégáink csinálják, és a klasszikus hálózatépítés, tehát amikor kábelcsatornát kell csinálni, falat vésni és a kábelt húzni, azt alvállalkozóval valósítottuk meg. A szoftver fejlesztését is alvállalkozóval végeztettük el, de a szoftver tervezést azt már saját magunknak megtartottuk. Tehát minden olyan, ami inkább a rendszerintegrációra hajaz, és a rendszerintegrációs múltunkat, tapasztalatunkat tudjuk alkalmazni, azt megtartottuk saját teljesítésben, és ezt így is, szerintem ez így is jó, én ezt sokszor alkalmazom, mert hogy gyakorlatilag így tudjuk kézben tartani a projektet. Ugye itt is, ez is egy több százmilliós projektről beszélünk, nem beszélve arról, hogy Európai Uniós dokumentációt, Európai Uniós eljárásrendet követve kellett ezt az egészet megcsinálni. Ezt nem lehet úgy csinálni, hogy nem vagy benne minden nap magában a teljesítésben, és nem vállalod a felelősséget az egészért. Itt nem lehet mutogatni az alvállalkozóról, hogy ő elrontotta. Ezért a Deltának egyik ilyen tulajdonsága, hogy felelősen fogunk minden projektet jövőben is tervezni, és az elmúltban is csak azt tudom nyilatkozni, hogy mindegyik projektünk végigment, és nem volt rá panasz semmilyen dokumentációs, sem pedig teljesítési szempontból az ügyfelek részéről. Hát én nagyon köszönöm, hogy ebbe sikerült egy picit így pillantani, mert hogy elképesztő információ mennyiséget sikerült így most rövid idő alatt átadnunk. Felét sem mondtam. Majd megbeszéljük, hogy tudjuk-e folytatni. Jó? Köszönöm szépen, én hogy itt voltál. Köszönöm.